kedves télapó, minden kellemet rágyol vár, vidám lélek szomjas szár. Bonsákodva minden jó, piros arra. Hát jó estét, szervusztok! Illetlenséggel nem találkoztatok a két segédemmel? Egy Roland Bósznak kellene, hogy legyen, meg egy Krampuszkán. Nem találkoztatok vele? Találkoztál vele? Ott vannak, nézd már, a másik. Na gyertek csak ide előre nagyon gyorsan. Avagy nem mer elővenni. Itt van a kérem. Roland, ugyancsak jön az asztalon? Jaj. Kukucs. A pálinkára vigyázz. Szia, télapó. Szerv. Mi De újság? merre jártál, ahol az ég nem zengett? Kerestem az ajándékokat. Az asztal alatt? Igen. Gondoltad, hogy oda pottyant le a részalmasszálló? Igen. De akkor most szépen megfogjátok magatokat, mind a ketten kimentek, és behozzátok az ajándékokat, ha már így egyedül ott hagytatok. Téged, egyedül. Hát ott volt Rudolf. Induljatok. Miért árultad neked? Irkás lesz. Neked! Télapó parancsol. Hát jó. Iskomám, te rólad meg mit hallottam? Nem olyan régen betegeskedtél a nyáron? Hát mit csináltál? Este hánytam. Azon kívül, te kezeden volt valami furcsaság, én úgy láttam valamilyen gipsz, és mit csináltál, hogy ilyen gipszet nyertél? Eltörted a kalapáccsal, ráütöttél? Nem a könyökön. A könyökön. És mit csinál, rosszalkodtál? Nem. Ha nem, Sírtam, hogy eltört. de mitől tört el? Azt mondta el. Hát ellökték. Ellöktek. Mondnak annak a kis pajtásnak, hogyha most nem kapott az idén virgácsot ezért, jövőre biztos, hogy virgácsot fogok neki küldeni, mert ilyet nem szabad, hogy nem figyelünk oda a társainkra. Viszont te is figyelj oda a társaidra, rendben? Jó. És melyik őtök a Nili? Én. Szel vagy a Nili is? Hó. Hát viszont lehet is vannak ám problémák, hallod, komán. De valakivel nem igazán beszél szépen itt a családon belül. Ki lehet az vajon? No? Tomi. És miért? Mert nem engedte, hogy anyával beszéljek a telefonon. Mert szerinted, hogyha nem lett volna fontosabb dolgok, anyuval megbeszélni dolgokat, akkor nem engedte volna? Nem. Hát akkor? Hogy annyira halaszthatatlan mondani valód volt az anyunak, hogy ezt mindenféleképpen ezt meg kellett oldanod? Igen? Te munkába siettél ennyire, hogy anyunak ezt mondani kellett. Hát hova? Ez biztos. Hát ez csúnya dolog, az ilyen. Ennyi. Nem is tudom, maradt még virgács a Nili számára? Még hogy mennyi? Na hozzá csak egy köteggelbe neki. Ő neki azt adunk most Mindenkinek ajándékba. nem hozok. Mert? Meg inkább az övét azt én magamnak szánt. Aha. Mármint az ajándékot szántad. Nem, a virgács. A virgácsát? A Nilikének a minden évben jó gyerek volt, én adok egy esélyt. Mindig Aha. te adsz egy esélyt, most én vagyok a baj szívű. Aha. De Ilyen rendes az a bohóc. akkor viszont meg kell ígérned, hogy többet ilyen nem fordul elő, így van? Jövőre hozom ám a virgácsot. Jó, Na. nagyot. Akkor hol van a Tomi? Tessék ide közelebb jönni. Itt vagyok. Nili szeretne egy ígéretet tenni. Jaj. Hogy többet nem csinálom. Na jó, gyere, egy puszi. Adjátok oda a Nilinek az ajándékát.
Gyorsan. Parancsol. Mi az? Nem az enyém az? Szerintem van hozzá édességcsomag is valami. Nincs. Nem jár neki édes? Nem. Nem mondjátok, hogy inkább csak játszom. Így van. Vigyázzunk a fogai épségére. Aha, ez dicséretes a részletekről, de én meg szeretem a csokoládét. Meg majd a többiekből biztos, hogy fogsz majd kapni. Na és kiskomám, te elmered-e nekem árulni, hogy milyen csintalanságot tettél mostanság? És körülbelül 10 perccel ezelőtt. Van annak már egy fél órája. Annak van. Igen? Igen. És kivel szoktál belekedni? Kivel? Haveraimmal. Hát akkor ezt nem értem, mert Haveraimmal. Barátaimmal. ezt így értem, csak azt nem értem, hogyha egyszer haverom, akkor miért pofozom? Ő jött nekem mindig. Hát akkor nem a haverom. Így van? Tudom, hát tudom. Tényleg ez a tipikus manóbunyó. Tudod? Igen, mint hogy te is szoktad. Én csak visszaütöttem. Ennyi. Így szokott kezdődni nálatok is, mi? Igen. Próbáljátok meg, hogyha valami vitátok van, meg egy nézeteltérés, próbáljatok meg megbeszélni egymás között. Rendben? Na, hagyjuk oda az ajándékát gyorsan. Nem, a nagy lányéban. Létezik, hogy nincs itt az ajándéka. Hát pedig Roland, te nagyon sumákolsz már megint valami. Én. Hát az ott fent micsoda. Gyanítom, hogy ezt, hogy szeretted volna, hogy menjen fölfele a szánkóra, ugye? Én a szánkóra. Aha. Én nem csináltam semmit, ez biztos a Krampuszot, hát én el se érem. Aha. Segítsünk rajta, hogy elér? De látod, pipiskednem is kell, ez Nem biztos baj a az. Krampusz volt. De várjál, ez össze van tőle. Majd ő megnézi, hogy jó. Építeni. Le kell építeni. Igen. Várj, de pillanatragasztót nem hoztam. De nem azzal. Mert ez Lego. Látod, hogy milyen buta van? Hát csinálj. És akkor csodálkozol, hogy még az óvodában is mindig azt mondják, hogy nem léphetsz tovább az iskolába? Még ennyit se tudsz? Köszönöm szépen. Na és te nagylány, iskola? Jó? Jó, hogy úgy ott el van? Hanyadik osztályos is vagy te? Első osztályos. Akkor már számolni tudsz, ugye? Igen. És nagyon okosan tudsz számolni? Oda tudsz figyelni? Biztos? Na. 15 banánból elveszek 3 megyfát és hozzáadok 2 cseresznye ágat, abból mennyi citromfa lesz? Mert? Valamikor régen volt egy olyan nóta, hogy citromízű banán. Az se volt igazi, de elénekelték, mert a zene az jó volt hozzá. Így van? És még egyet szeretnék tőled kérdezni. Milyen az emlékező tehetséged? Jó? Mit ebédeltél tegnap? Mondjuk én. Mondjuk a második, általában a gyerekek levest azt nem igazán szokták szeretni, nem tudom miért, de nem. Ugye, hogy elég baj ez. Nem mindig veszem. No? Szeretem. Na mi volt tegnap az ebéd? A második, hát mondják el. Te tudod, mi lesz? Tegnap mi volt az ebéd? Így van. Márkon zöld Ma délelőtt voltál iskolában, így van? És milyen színű ceruzával írtál az írásfüzetedbe? Zöldel. De milyen színű? Zöld.
Egész színű. Fekete vagy szürke. Bizony, itt súgják, hogy vagy fekete, vagy szürke. És mit kérdeztem először? Hogy jó-e az emlékező tehetsége. De ezek szerint nem jó. De majd jövőre Úgyhogy jó megint lesz, becsaptalak. Na, mindegy, semmi probléma. Hát ezt sem értem. Legényeknek ilyen nagy doboz, neked meg ilyen picike. Itt valami gyanús dolog van. És már szerintem megint a Roland keze van a dologban. Ezt odadom ezt az ajándékot. Jó? Nálunk. Mindig engem. Igen, ott szépen ül. Mutasd csak a zsebedet. Illetve nem értem meg, hogy miért kell mindig javítsd, én már be se gombolom, mert olyan amatőr trükköket próbálsz. A szekrény tetején sincsen, a zsebemben, és az asztal alatt sincs. Akkor pedig elvitted oda hátra. Hova hátra? Itt egy számítógép van, azt kapta ajándékba, előre viszem én. Hol van az a piros csomag, amit volt az előbb? Na hozzad csak, onnan hozzad csak. Erre gondolsz. Arra a piros csomagra bizony. De ez szürke. Akkor hozzad ide. Valakinek a kapusznia segítséget nyújtott. Aha. Neked. Az új helyeket kell keresnem, mert a régi bevált trükkjeim már nem vicces. Add oda nagy lánynak, szíves, jó? Én? Jó, minden. Nem voltad ki, úgy adod oda. Jó. Hú, ez szúr. Ez biztos, hogy a Krampus volt. Vigyázz, ez a valami szúr. Én nem is bontom ki. Viszont te ígértél nekem, Roland, valamit. Azt mondtad, hogy a gyerekek megkapják minden ajándékot, akkor adjak neked lehetőséget valamire. Hát persze, az úriember kamerázik, a hölgy csak ott, a két hölgy csak ott ül, a harmadik csak engem néz, az úriember lehajtott fejjel, már más el is megy. Na, a gyerekek már énekeltek, most önök jönnek. Valami karácsonyi dalt szeretnék. Esküszöm, Szabolcs, én ezt föl is veszem, mert tudom, hogy tavaly neked is járt volna egy-két virgács idén, decemberben. Innen meg jön a nevetés, tehát oda is járt volna a virgács. Gyere, drágám! Nagymamát, nagypapát, amúgy Az úriembert még nem láttam eddig. Így. Lehet választani, hogy van kis karácsonyunk. Nagyon jó. Itály. Itály, ezt mindenki Már tudja. elénekeltünk, még vártunk. Az lehetne, hogy hallottam. Nem egyszer. Hogy? Pedig hangosan énekeltünk. Hát, az asztal alatt is voltam, ott sem hallottam mindezt. Na, tehát, én vagyok a karmester. Beítsünk. Kijön adban. A télapónak is jár egy Ilyet beintünk A neki. Szabi jön adban. Állandóan Adban. Azt hittem, a Szabi lesz a basszus. De elég a... Nem Szabi a szoprán. Ott is volt valami mit csinálni. De egyébként ezeket jegyzem, mert előre virgácsot. Megmutatta, hogy mekkora virgás. Ja. Na tehát, Nelly, Ezt írta a kezd el. Katit, És a kezdte többiek a majd Marit. Kis karácsony, nagy karácsony, kisült-e már a karácsony. Szép playback-el. Kisült már üzemére, hogy egy ember melegébe. Jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a szentgyertya. Itt egy szép könyv, ott egy labda, jaj, de szép a karácsonyfa. Na most akkor a Szabitól valaki szerezzen a telefonját, és ő külön számban adja. fog énekelni. Szabi a stílanaktot szeretné. A Jingle Bells. Mesztelenül, de csak úgy tudja azt meg. Nem tudom. Hogy szántulok. Te is egy csiszolatlan X van benne, ugye? Én meg nem értettem. Miket tudunk meg róla, Szabi? Mit a meg nem értett X-et? És ügyesek, okosak legyetek.
és legközelebb, mikor jövünk, tanítsatok meg a szülőkkel is valami szép karácsonyi ének helyett télapós éneket. Meg azt nyugodtan leírjátok, hogy kinek hozzuk a családból virgát. Múlik a bőrben a fejhe a hónak, azt tanítsátok meg velük, jó? Nem felejtitek el. Elég kértem, hogy az Irike tanítsa meg, amit tegnap énekelt az oviba.